Üdvözlök mindenkit újra a csatornán, ebben a videóban a dolgozó adoptálásról lesz szó. Ez inkább egy haladóbb téma, nem nagyon ajánlom, hogy kezdők ilyesmivel próbálkozzanak, majd meglátjátok, hogy miért. Ez egy Camponotus piceus kolónia, ahol sajnálatos módon a királynő elhullott, maga után hagyva egy szép csapat dolgozót, rengeteg fiasítással. Mivel nem akarjuk, hogy ez kárba vesszen, illetve hát sokan kérdezitek, hogy mi a teendő ilyenkor, mit lehet tenni, hogyha a királynő elhullik, ezért most a dolgozó adoptálást fogom megmutatni nektek, ezt fogjuk megpróbálni. Itt van egy másik kémcsőben egy másik királynő, ugyanebből a fajból, tehát ő is Camponotus piceus. Ez a királynő friss rajzású, és most rakta le az első petéit. Na most a hangyák világában úgynevezett feromon törvényeket kell figyelembe vennünk, ugyanis minden bolynak megvan a külön saját egyedi azonosítója, a külön egyedi szaga. Ez a feromon a királynőtől származik, kémiai úton állítják elő, és a hangyák egymás letapogatásával érzékelik, tehát a csápjaikkal, amikor letapogatják egymást, akkor be tudják azonosítani, hogy az adott dolgozó az hozzátartozik az ő bolyukhoz, vagy sem. Ezeket a feromon szabályokat kellene kijátszanunk ahhoz, hogy ez a királynő elfogadja a teljesen más bolyból származó dolgozókat sajátjaként. Segít nekünk egy kicsit a dologban az, hogy a királynő nélküli boly az már egy jó ideje elveszítette a királynőjét, tehát ez már hetekkel ezelőtt történt. Így nem volt királynő, aki feromont termeljen, tehát feltételezhetjük, hogy ezek a dolgozók, ezek nagyjából feromon tiszták, tehát elvileg ugyanolyan eséllyel tudnak csatlakozni bármilyen kolóniához. Ellenben ez a másik királynő, neki pedig van egy egyedi azonosítója, egy egyedi feromonja. Úgyhogy ahhoz, hogy egy picit csökkentsük itt a kettőjük közötti feszültséget, a királynőt átrakjuk egy tiszta csőbe, és ebben a semleges környezetben engedjük össze őket. Én már sejtem, hogy mi fog történni, de mégis megcsináljuk a dolgot, csak azért, hogy lássátok, hogy mi történik ilyen esetben, és hogy lássátok, hogy ez a dolgozó adoptálós dolog, ez végül is mennyire kockázatos. Óvatosan át is zuttyant, és akkor még egy vizes ecsetre lesz szükségem, hogy a királynőnek a petéit is át tudjam rakni. Így a királynő és a királynőnek a meglévő fiasítása átkerül egy tisztább környezetbe, egy semlegesebb szagú környezetbe. Amit még tudni kell, hogy ez egy nagyon toleráns faj, tehát direkt azért is esett a választásom a Camponotus piceusra, mert ők a természetben kis egyedszámú kolóniákat alapítanak mindig, tehát ilyen néhány száz dolgozós kolóniák, ezek nagyrészt meghúzódnak a többi hangya kolónia területén. Hogyha más hangyákkal találkoznak, akkor nem lesz belőle konfliktus, a piceus inkább menekül, inkább egy félénk faj. Aztán meglátjuk, hogy reagálnak egymásra. Na most láthattátok, hogy a királynő hogyan támad a dolgozóra, konkrétan megfogja a szájszervével, maga alá rántja, és a potrohával lesavazza a dolgozókat. Nem igazán tudnak védekezni. Egyiket a másik után. Higgyétek el, ez nem öröm itt nézni, hogy
a királynő és a dolgozók így küzdenek egymással, viszont muszáj megmutassam nektek, hogy hogyan nem működhet a dolgozó adoptálás. Nap mint nap nagyon sokan kérdezitek tőlünk, hogy mi lesz a kolóniával, ha elpusztul a királynő, hogy lehet-e új királynőt hozzáadni a már meglévő kolóniához. A rövid válaszom tehát az, hogy nem, és indoklásként pedig legyen elég nektek ez a videó, ahol magatok is láthatjátok, hogy hogyan reagálnak egymásra. Persze van, hogy valamennyire működik a dolog, tehát elfogadják egymást, és mondjuk a dolgozóknak csak a fele pusztul el, a másik felét elfogadja a királynő, de a kockázat, hogy kárt tesznek egymásba, a kockázat az dolgozó adoptálás esetén mindig fennáll. Akár a királynő is megsérülhet, attól függően, hogy mennyire erősek a dolgozók. A dolgozó adoptálás tehát általában, hogyha megkíséreljük, ilyen eredményekkel szokott járni, nem szokták elfogadni egymást a hangyák. A magyarországi hangyafajok nagy része az ugyanígy reagál a dolgozó adoptálásnál, inkább a trópusi fajoknál, illetve az invázív fajoknál találkoztam eddig olyannal, amik esetleg nagyon elfogadóak, tehát ez a tulajdonság is eléggé változatos tud lenni, ugyanúgy, ahogy a hangyafajok is eléggé változatosak. Amit viszont inkább javaslok a dolgozó adoptálás helyett, hogy ilyen esetben, ha elpusztul a királynő, akkor a fiasítást vigyük át, a dolgozókat pedig ne. De a fiasítást is csak olyan esetben vihetjük át, hogyha nem betegség, vagy mérgezés, vagy egyéb miatt pusztult el az eredeti kolónia királynője. Hogyha ez feltételezhető, akkor ezzel ugyanúgy átvihetnénk a betegséget is, tehát akkor megint kockázatot viszünk az új bolyba. Mivel én itt most ezt nem feltételezem, ezért átrakom a petéket és a lárvákat a régi kolóniából az új kolóniába. A dolgozókat pedig elengedem, csak is azért tehetem ezt meg, mert egy hazai fajról van szó, amely hazánkban él. Nagyon fontos, hogy olyan fajnál, ami trópusi vagy az országunkban nem él, ezt meg ne próbáljuk megtenni. Nagyon fontos, olyan fajt nem engedhetünk el a természetbe. Őket viszont én visszaengedhetem, tulajdonképpen a dolgozók leélik az életüket. A lárvák és a peték azok átmenthetők az új kolóniába, a királynő nem fog rájuk támadni, ők se fognak a királynőre támadni, valószínűleg elfogadja őket, illetve ha nem fogadja el, akkor is maximum félreteszi, a lárvák, a peték megromlanak, kiszáradnak, nem lesz konfliktus, nem lesz harc a dolgokból, úgyhogy nem lesz ilyen drámai következménye, mint most a dolgozó adoptálásnak. Szinte amint odaadtam ezeket a bábokat a királynőnek, azonnal látható volt, hogy elfogadja őket, és már is elkezdett szorgalmasan dolgozni, és szépen elkezdte átpakolgatni a bábokat a kémcső egyik feléből a másik felébe, közelebb a párás részhez, oda, ahol majd ő gondjukat fogja viselni. Készítek majd videót a rabszolgatartó fajokról, ott viszont majd más lesz a helyzet a dolgozó adoptálással kapcsolatban. Hogyha tetszett a videó, ne felejtsétek el kedvelni, ne felejtsétek el feliratkozni, nyomjátok meg a csengőikont, és akkor értesültök majd arról a videóról is. Állítom, hogy még ennél is sokkal izgalmasabb és érdekesebb lesz. Sziasztok!